Veszprémből a Kossuth Lajos általános iskolából jöttünk. Mi vagyunk a Kipikopik, és a csicseri történetet szeretnénk előadni. Üdvözlöm kedves vendégeinket! Nagyon nagy örömünkre szolgál, hogy velünk tartanak rövid kis utazásunkon. Mai úti célunk Csicser, a gyönyörű kis falucska. Csicser község nyugat-mekeresdi síkság rossz termőfölddel megáldott vidékén fekszik. A községről az első írásos említés egy 1112-ben keltezett levélben olvasható, amelyben Franz Móra fiának ajándékozza a falu földjének egy részét. Az ásatások során feltárt leletek igazolják, hogy e terület már korábban is lakott volt. Csicsernek legtöbb lakosa 1767-ben volt, 53 fő. Földműveléssel és állattenyésztéssel foglalkoztak. A községnek jelenleg 5 lakosa van, és 20 hektár területen gazdálkodik. A lakosokra általánosan jellemző a becsületesség, a jó szándék, a logikus gondolkodás képességének teljes hiánya és a vendégek szeretete. A csicseri bíró az évenként megrendezésre kerülő falunapon a feleségcipelő verseny szünetében kerül megválasztásra. Idén... Mi történt? Tűz van? Nagyon érdekes jelenségnek lehetünk tanulni. A falu népe felbojdult, mert a bíróné egy óriásit sikított. A falu népe összefut a ház előtt. Hol a tűz? Hol a tűz? Hol a tűz? Na csak elmegy is okos embernek a kenyeret. Hát hol volna a tűz, ha nem a katlanban? Azóta te nem is lőtt a drága jó lebbenseles. Hát miért sikítottál akkorát, hogy a kaszanyén is kiesett a kezünkből? Hát már hogy ne sikoltottam volna, amikor a kendermagos tyúkom akkora tojást tojt, mint egy borsószem. Na ezt a kijelentést azért kétségbe vonnám. Ha vesszük a tyúktojás átlagos mérettartományát, és elosztjuk a borsószem átlagos méreteivel, én inkább azt mondanám, Csend legyen! Mi is látjuk, hogy milyen egy radaszínű borsót tojt ez a tyúk, nem kell kommentálni. Emberek, ilyen csoda még nem történt Csicseren. Most már szóljanak kellene, mit élünk legyünk ezzel a csodatojással. Ó, ne annyian egyszerre, mert nem értsük meg egymás szavát, nagy diadalomban. Van talán rajtam is kívül ezen a híres Csicseren okos ember? Ültessük el a tojást, mi kell ki belőle? Építsünk neki házat, ott mutogassuk. Süssük meg rántottának, hívjuk meg rá az egész falu. Figyelem ember, most én beszélek. Nálam van a falu esze. Én pedig azt javallom, hogy vigyük el ezt a csodatojást ajándékba a szolgabíró úrnak. Kinek jobb ötlete van, tartsa meg magának. Éljen a csicseri bíró! Éljen a csicseri bíró! Éljen a csicseri bíró! Holnap hajnalban indulunk. Velem jön a kisbíró. Ő hozza a tojást a feleúton. Velem jön a harangozó. Ő hozza a tojást a másik feleúton. Én pedig átadom a tojást a szolgabíró úrnak. Önök a Csicseri Borsó TV hírműsorát látják. Üdvözlöm Önöket! Legfrissebb értesüléseink szerint Csicser község határából hajnalban egy 3 fős konvoj indult útnak a helyi szolgabíró házához egy titkos tartalmú ajándékdobozzal. A helyi terrorelhárító szolgálat jelentése alapján a dobozban egy meglehetősen kisméretű, de annál jobban védett tojás található. Viták folynak a tojás tartalmáról. Nem megerősített forrású információink szerint a tojás tartalma lehet puzzle, UFO, rakéta, színező kiskutya, vagy akár játékautó is. Önök a Csicseri Borsó TV hírműsorát látták. De még a kedves feleségét is! Drága gyermekeikkel együtt! De még a kedves feleségét is! Drága gyermekeikkel együtt! De még a kedves feleségét is! Drága gyermekeikkel együtt! Na, csak okos ember ez a Csicseri